Beöltözött gyerekek, tökfaragás és ügyességi játékok jellemezték a sátorai újhelyi Kazinczy Ferenc általános iskolás gyerekek napját az intézményben. Mindenki jól szórakozhatott, hiszen a legkisebbektől a legnagyobbakig mindenki részt vett a programsorozatban. Játékos feladatok az alsó tagozatos diákoknak, a felsőbb éveseknek pedig táncversennyel készültek a pedagógusok. Évről évre megrendezésre kerül nálunk ez a program, ahol a két tanítási nyelvű osztályokban tanuló diákok felevelítik a halloweeni szokásokat, emellé becsatlakoznak a német nemzetiségű osztályok, ők is megismerkednek ezekkel a hagyományokkal. Ilyenkor tökfaragó versenyt rendezünk, különböző játékos feladatokat a gyerekek számára, jelmezversenyt itt lehet nevezni egyéni készítésűvel és úgymond gyári jelmezekkel. Mellette játékos programok vesznek részt a diákok, különböző ügyességi feladatokon vesznek részt, bekapcsolódnak a szülők is különböző süteményekkel. Nár János elmondása szerint az iskola teljes területén több állomás volt kialakítva. Ennek a programnak a célja, hogy a tanulók megismerjék a halloweeni hagyományokat, valamint hogy jól szórakozzanak az együtt töltött idő alatt. Ennek a célja inkább ilyen közösségépítő célja lett volna, ahol a diákok is az osztálytermükbe, az osztályfőnökükkel közösségi programokat szerveztek, különböző játékokat. Leginkább az, hogy a diákok együtt legyenek, és egy délutánt közösen töltsenek el jó hangulatban. Nagyon jól érezték magukat. Legfőképp, ami nagyon tetszett nekik, az a jelmezverseny, ahol mindenki meg tudta mutatni akár a saját készítését, akár a vásárolt jelmezüket. Mellette az ügyességi játékok, azok nagy sikert arattak. Igazából mindenki szinte jól érezte magát. A következő időszakra is hasonló programokkal készülnek, hiszen nem sokára a Márton napot ünnepelhetik a diákok. Tette hozzá Nár János.